A valóságot és a képzeletet néha nehéz külön választani. Rejtélyes igazságok. A műsorvezető James Brolin. Olyan világban élünk, ahol hihető és hihetetlen dolgok is történnek. Illúziók takarják el az igazságot, és a lehetséges magyarázatok lehetetlennek tűnnek. Ön képes eldönteni, hogy mi az, ami igaz, és mi az, ami nem? Mindenek előtt meg kell békélnie egy fontos ténnyel. Néha az egyetlen magyarázat nem is szerű. Ha látszat néha csal, vajon ez a szobor egy kacsát, vagy talán egy nyulat ábrázol? Csak nézőpont kérdése. Ma újabb történetekkel szórakoztatjuk önt, viszont arra kérjük, hogy árgus szemekkel figyelje ezeket. Ugyanis némelyik csupán koholmány, de akad megtörtént eset is. A műsor végén eláruljuk az igazságot, mellesleg nevek és apró részletek megváltoztak. Nos, kezdődjön hát a macska egér, vagy inkább a kacsa nyúl játék. Igen, csak felkavaró tárgy, nem igaz? Életünk legvégső nyughelye. Még úgy is megrémiszt, hogy üres. Vannak, akiknek a puszta látványától borsolcik a hát, amíg másokra nem hat. Adam Foster az utóbbiak közé tartozott. Egy temetkezési vállalatnál dolgozott. Naponta elég sok koporsóval megfordul, megszokta már. Minden jó volt. Március 18-áig. Fred! Fred, itt vagy? Gyerünk, Fred, bújj már elő! Nem akarok utánad kajtatni. Nem is kell. Ez nem vicces! Nyugi, csak poém. Nem volt. Szabad a koporsóknál játszanod! Ugyan? Ne legyél már ekkora stréber! Na jó, menjünk, gyere! Nem láttátok a kulcsomat? Képzeld el, ha eltemetnek! Jó, hát jó! Itt vagy! Már majdnem itt hagytunk, nem késhetünk el, Billyék mérgesek lesznek! A koporsóknál hülyéskedett! Igen? Nem igaz! Edemnek nincs humorérzéke! Hol lehet a kulcsom? Fred, már ezerszer megmondtam, hogy nem mehetsz a koporsók közelébe. Anya! Na, sipírc! Fred, nem látod a kulcsomat? 11 órára itt leszünk. Segíts megkeresni! Sosem jutunk ki innen. Temetkezési vállalat. Zárva vagyunk. Hé, mit csináltok? Azonnal hagyjátok abba! Elnézést, hogy ilyen későn zavarom. Ó, Mrs. Hennen, jó estét! Miben segíthetek? Szeretném megkérni, hogy halassz el a férjem temetését, ami holnap lenne. Halasszuk el? Tudom, hogy ez nagyon furcsa kérés, de hát megígértem Reginaldnak, hogy a maradj nyugta! Rendjeivel együtt temettem el. De sehol sem találom őket. Van arra lehetőség, hogy elhalasszuk a temetést. Most már nagyon későre jár. Ilyenkor senkit sem tudok elérni. Jól van, gyerünk is! Kérem, nem értheti. Ha Reginald valamit el akart intézni, mindent megtett. Semmi sem akadályozta meg, hogy végrehajtsa az elképzelését. Kérem, nem hagyhatom őt cserben. Megértem, hogy ez nagyon fontos, de biztosra veszem, hogy megtalálja a kitüntetéseket. Bizony. Tudja mit? Majd reggel megbeszéljük. Majd reggel. Jó ét! Nyomás. Szervusz! Ahó! Csáma, jó marc! Régen féltem, ha magamra hagytak. Pláne, ha egy holttest is itt volt. De most már hozzászoktam. Jövök már! Jövök! Zárva vagyunk. Látnunk kell Reginald Hennent. Sajnálom, uram, 7:30-ig van látogatás. Holnap nem tudok a temetésre menni. Kérem, most kell látnom. Nagyon fontos, ezeket a kitüntetéseket kerest a felesége. Ezekkel kell eltemetni Reginaldot. Kérem, hadd nézem meg még egyszer. Mellé teszem a kitüntetéseket. Rendben, jöjjön. Erre. Hálás vagyok. Az apám mérges lenne rám, hogy ilyen későn beengedek valakit. De ha egyszer nála vannak a kitüntetések, egy aláírást kérek.
Nem stimmelt vele valami. Alig vártam, hogy eltűnjön. Most már bemehetek, kérem? Na, erre jöjjön. Ezt a részét utálom. A hullák közelébe menni. Megkérhetném, hogy hagyjunk kettesben vele? Jó. Köszönöm, fiam. Köszönöm. Kérnie. Nem éreztem ott jól magam. Reméltem, hamar lelép az ürge. Meddig időzik ott bent? Milyen közel állt Reginald Hennenhez? Mit csinál odabent ennyi ideig? Hé, uram, siessen egy kicsit, legyen szíves! Jócskán letelt a látogatási idő, az apám dühös lesz! Ahó! Ugyan már, ez a hála, amiért ilyen későn beengedtem. Válaszoljon! Uram? Ahó! A férfi eltűnt. Mi történhetett? És akkor megtaláltam a kitüntetéseket. Hogyan tűnhetett el az idegen férfi nyomtalanul? Az alatt lopózott ki, amíg Edem a cipőjét kötötte? Ha igen, akkor miért hasonlított annyira az elhunythoz a koporsóban? Talán volt egyik értestvére, akiről senki se tudott. Ha ez az igazság, miért az elhunyt nevén jelentkezett be? Lehet, hogy az elhunyt szelleme nem lett békére mindaddig, amíg a feladatát el nem végezte. Rejtélyes igazság? Vagy kitaláció? Vajon ez a történet igaz vagy hamis? A műsor végén kiderül. A következő történetünk egy titokzatos metróutazásról szól. Hányszor jöttek be az egyszerű tervei? Nem a karrier, a házasság vagy a családalapítás, hanem például egy sima, egyszerű út A-ból B-be. El és Ann Larkin is csak ennyit tervezett. Csupán el akartak jutni metróval a lakástól a diszkóba. De arra nem számítottak, hogy életük legkülönösebb járatára szállnak fel. El és én végre együtt mentünk szórakozni. Régóta nem tettünk ilyet. El első szabad napja volt, és inkább otthon maradt volna, de rávettem, hogy menjünk el valahová. Nemrég épült egy új metróállomás a közelben, és úgy döntöttünk, kipróbáljuk. Valószínűleg sosem felejtjük el azt az estét. Annyira izgatott voltam, még az a különös dolog sem tűnt fel, hogy valójában csak mi ketten várunk a szerelvényre. Személy szerint egy izgalmas és romantikus estével reménykedtem. De elfáradt volt, és én megpróbáltam lelket önteni belé. Egyébként végül izgalomból nem is volt hiány. Jaj, nem maradunk sokáig, jó? Egy vacsi, egy mozi, és otthon is leszünk. Ja, éjfél után. Jaj, ne már. Hé, hey, az ott James Bond? Inkább egy bűvész. A smokingos férfi valójában csupán a kezdete volt a furcsaságoknak. Már az első megállónál sejtettük, hogy valami nem stimmel.
Valami furcsa erőt éreztem, és el is tudta, hogy baj van. Minden rendben? Jó metron vagyok? Nem tudom. Elnézést, ez a metró, amely rosszhoz megy? Ez a metró sehova sem megy. Hé, hová lett? Nem tudom. Szombaton mindig tömeg szokott lenni. Hol van az a térkép, ami a metró vonalakat jelzi? Nem tudom. Egy állomás. Nem ez a Merrows? Gőzöm sincs. Szép. Ez egy meghibásodott szerelvény. Biztos vagy benne? Dehogy. Most mit csináljunk? Szólunk egy ellenőrnek. Sehol sem találtunk ellenőrt. Ami azt illeti, minden kocsi üres volt. Egyszer csak váratlanul felgyorsultunk. Aztán az egész kezdett olyan lenni, mintha egy rémálomba kerültünk volna. Ki kell jutnunk innen? Mi az ördög folyik itt? Felgyorsult a metró! Tudom! A szívem hevesebben dobogott. Hiába lélegeztem, valami furcsa okból nem kaptam levegőt. Pánikba estem, miközben a metró egyre gyorsabban száguldott. Mi a fele folyik itt? Senki sincs itt! Senki! Mi ez? Hol vannak az emberek? Tarts Hol ki! Vannak? Nem bírom! Elabbi! Gyerünk! Gyere! Mi van itt? Mi az Isten van? Nem tudom! Nem tudom, mi folyik itt! Mi volt ez? Megállunk! Megállunk! Lelassítottunk! Ki akarok jutni innen? Most azonnal! Visszafelé megyünk! Visszafelé megyünk! Jó, menj! Megyek már! Gyorsan! Nem megy! Egy pillanat! Várj csak, itt egy állomás! Hol? Fogalmam sincs, hogy hol vagyunk. De most leszállunk, rendben? Jól van! Gyere! Jól van. Hihetetlen volt. A metró végre valahára megállt. Némán imádkoztam, hogy kinyíljon az ajtó. Nem itt szálltunk fel? Szuper! Menjünk haza, nyomás! Hihetetlen, de csak 30 percig voltunk távol. Nincs semmi bajod. Jól vagyok. Ez gázszag. Mrs. Ewingtól jön. Mrs. Ewing a szomszédunk. Mrs. Ewing! Én vagyok az N! Mrs. Egy Ewing! Majd én. Mrs. Ewing! Mrs. Ewing! Hívjuk a házmestert. Nincs rá idő. Jól van. Eszembe jutott a kulcs. Várj! A kulcs! Jaj, a kulcs, igen. A lánc! Mrs. Ewing! Mrs. Ewing! El Mrs. Ewinghoz rohant, ami kikapcsoltam a gázt. Ha az a furcsa metró nem ijeszt haza minket, Mrs. Ewing biztosan meghalt volna. Mrs. Ewing! Amikor át akartam menni a másik szobába Elhez, észrevettem valamit. Jöjjön! Menjünk! Jó. Tűnjünk innen, szívem, gyere! Biztosan bekapcsolva hagytam a fűtőtestet. Nem lenne jobb a kórházba vinni? De, hogy semmi bajom. Még jó, hogy megérezték a gázszagot. Mrs. Ewing, ő kicsoda? Hát, a férjem Edward. Már majdnem 30 éve elhunyt. Azt mondta, mindig vigyázni fog rám. Ugyanaz a férfi volt a képen, akit a metrón is láttunk. Azt mondta, sosem hagy el. Lehetséges ez a történet? Vannak szervízjáratok, amelyek nem állnak meg az állomásokon. Nem vesznek fel utasokat, és gyorsabban mennek a többi szerelvénynél. Lehet, hogy El és N felszállt véletlenül egy ilyenre?
Akkor ki lehetett az a rejtélyes utas és hova tűnt? Tényleg Mrs. Ewing elhunyt férjének szelleme volt, hogy még időben szóljon, vagy a metró árnyai becsapták őket? Vagy talán mi csapjuk be önöket? Vajon ez a történet igaz? A műsor végén megtudhatják. Most pedig jöjjön egy kisfiú története, aki a szekrényben lakozó emberevő szörnyetektől retteg. Ön mitől félt gyerekként? A mumustól? Az ágy alatti rémtől? Vagy magától a sötétségtől? A legtöbben elfelejtjük ezeket a félelmeket, de van, aki tovább retteg, mint Danny Johnson. Most 10 éves, de 2 éves kora óta fél egy szörnytől a szekrényben. Amikor ezt mások is megtudják, még több félelemre lesz oka. Anyaként nehéz elmesélni ezt a történetet, már több év is eltelt azóta. A legkisebb fiam, Danny, 10 évesen állandó rettegésben élt. Nappal nem hagyták békén a gyerekek az iskolából. Éjszakánként pedig egy szörnyről álmodott, amely a szobájában lévő szekrényben lakott. Sajnos az idősebb gyermekeim semmi együttérzést nem tanúsítottak Danny iránt. Talán én tehettem volna valamit? Folyamatosan ezt kérdezgetem magamtól. De mit tehettem volna? Észrevettem, hogy Danny a földszinten alszik. Akkoriban ez gyakori esemény volt. Hé, Danny! Ébredj fel! Szia! Nem aludhatsz itt lent. Nem mehetek fel. Meddig fog ez tartani, hm? Semmitől sem kell félned. Érted? Nyomás az ágyba. Mozgás! Jól van, Danny. Anya! Nyugi! Nézd! Nézzük csak itt. Nem semmi. Nem. Megnézem az ujjában. Ah, semmi. Nézzük meg itt lent. Látsz valamit? Nem. Nem, mert semmi sincs itt. Ugorj az ágyba, és maradj is ott. Rendben. Ez az. Jó van. Na, így kényelmes? Aha. Jó. Maradj itt velem. Aj, kincsem. Ezen túl kell jutnod. De nagyon félek. Tudom. Nincs semmi oda bent. A szekrény üres. Érted? Jól van. Ja, és ha nem maradsz az ágyban, akkor én kaplak el. Szia! Jó. Szeretlek. Én is szeretlek. Jó, betakarlak. Szép álmokat. Neked is. Aludj jól. Jól van. Becsukom az ajtót. Szeretlek. Brian, kivennéd a narancslét a hűtőből? Nem tehetem, anya. Tessék? Nagyon félek. Oh. Egy szörnyetek van a hűtőszekrényben. Oh, Brian, azonnal hagyd abba. Inkább örülj, hogy neked nem olyan élénk a képzelőerőd. Senki sem ilyen élénk. Danny csupán unatkozik. Anya, mindenki rajta rög a suliban. Jól van, elég lesz. Nem piszkálhatjátok Dannyt, világos? Igen, anya. Danny, siess, lekésed a buszt! Mozgás, el ne késsetek! Indulunk. Szeretlek. Szeretlek. Jó. Gyere csak ide. Gyere. Ne hagyd, hogy piszkáljanak. Nem hagyom. Helyes. Szeretlek. Szia. Szervusz. Jó utat! Dannynek továbbra sem sikerült beilleszkednie. Szeretett volna a többi gyerekkel játszani, de azok gyávának nevezték, mert félt a szörnyetegektől. És Danny tisztában volt azzal, hogy a dolgok rosszabbra is fordulhatnak.
Az idősebb fiam Brian is azok között volt, akik azon a napon kínozták őt, amikor az életünk örökre megváltozott. Kapjuk, téplézzünk. Jaja, most na, nem menjünk, sokon múlott. Menjünk. Hagyjatok békén! Hé, Danny, mit csinálsz az ütővel? Annyira félek. Hé, Danny, vigyázz, még elkap a szörnyetek. Hey, nem félek tőletek! Hé, hey, Danny! Ez a szekrény? Hát itt él a szörnyetek! Lefogadom, hogy most már nagyon éhes. Hé, hey, mi lenne, ha kinyitnánk az ajtót? Mit műveltek? Csak köszönünk a szörnyeteknek. Anya nem fog örülni. Anya nem is tud majd róla, igaz, Debbie? Ennek komoly pszichológiai hatásai lehetnek. Pofa be, Debbie! Ha olyan bátor vagy, menj be a szekrénybe! Jó kisbaba. Ja, mutasd meg neki! Aztán te jössz. Jaj! Jaj, jaj, jaj! Hé, Danny! Vigyázz, ezután te jössz! Nagyon vicces, Brian! Jól van! Mi a csuda folyik itt? Ha? Hm? Na? Anyám! Mi ez? Brian pólója. Hová tűnt? Ki? Brian, a szekrényben volt. Eltűnt. Megmondtam, hogy van ott egy szörny. Ebből a szekrényből nincsen más kiút, csak az ajtó. Mrs. Johnson? A fiának van rá oka, hogy elszökjön otthonról? Elnézést, de beszélnem kell a társammal. Nem hallottam tisztán, miről beszélnek, de minden bizonnyal a jelentésről. A fiamat hivatalosan eltűnt személynek nyilvánították. Szerintük csak elszökött otthonról. Ez különös. Egy gyerek nem válhat csak úgy köddé. Mégis mit írjak a jelentésbe? Hogy felfalta egy szörnyetek? Danny testvérét soha többé nem látták ezután. Vajon mi történt? Talán Brian elszökött otthonról? Tényleg volt egy kiút a szekrényből, amit senki sem vett észre, vagy talán? Ez csak egy lecke volt a megértés fontosságáról, a szekrény mélyén élő láthatatlan lénytől. De lehet, hogy csupán az íróink képzeletének szüleményei. Az igazságot leleplezzük a műsor végén. A következő történet egy különös tanúról szól, aki megjelenik egy tárgyaláson. Rengeteg film és tévésorozat készült róla, sőt, még a sajtónak köszönhetően is betekintést nyerünk, úgyhogy tudjuk, hogy zajlik egy bírósági tárgyalás. Ezt hitte a következő történet szereplője, egy védőügyvéd is, aki Robert Millert védte egy gyilkossági ügyben élete legfurcsább tárgyalásán. Ő Miller, az ügyfelem. Manikűrözött köröm, ékszerek. Miért gyilkolna egy hozzá hasonló ember? Még egy ügyfelemet sem találták bűnösnek, de ez az ügy nehezebbnek tűnt. Az ügyész a tanúkat hallgatta ki.
Azt mondtam Millernek, hogy maradjon nyugodt. Mr. O'Neill, mit is dolgozik a jachtklubnál? Egészen pontosan én vagyok ott a főgondnok. Elárulná, milyen volt az idő azon a napon? Egy vihar közeledett a hajó felé, szóltam Mr. Millernek, de ő nem figyelt rám. Mr. Miller elment csónakázni úgy, hogy tudott a viharról. Azt mondta, ne aggódjak, pár óra is visszajönnek. Csak ketten voltak, Mr. Miller és az elhunyt Miss Warren. Igen. Milyen volt a viselkedésük? Tessék? Jó hangulatban voltak? Boldogok voltak, mintha ünnepeltek volna. Miből gondolja? A hölgy egy hatalmas pezsgős üvegből iszogatott. És a vádlott? Ő nem. Józan volt, Mr. Miller sosem iszik. Mr. Miller néhány óra múlva visszatért, igaz? Igaz. És vele volt a társa is? Nem, hölgyem. És mit mondott, mi történt? Azt, hogy Miss Warren beleesett a vízbe. Nagyon kiborult. Még azt is mondta, hogy utána ugrott, de nem talált rá. Vizes volt a ruhája? Vizes volt. A halál oka nem fulladás volt. Honnan tudja? Nem volt víz a tüdejében. Akkor mi volt a halál oka, Dr. Harding? Egy súlyos fejsérülés. Mintha leütötték volna? Tiltakozom, arra kéri a halott kémet, hogy következtetést vonjon le. Helyt adok. Akkor átfogalmazom. Eskü alatt vallja, hogy Elizabeth Warren már a vízbeesés előtt halott volt? Igen. Rendet! Rendet! Ön jön, Mr. Montgomery. Bírónő! Tanúnak hívom Mr. Robert Millert. Mióta voltak üzlettársak Elizabeth Warrennel? Már majdnem 20 éve. Az egyetem óta. Barátok voltak? Mi az, hogy? Ha valaki, akkor ő volt a legjobb barátom. Miért döntöttek úgy szeptember 23-án, hogy kimennek csónakázni? Azt kidobtam. Mr. Miller? Tessék. Miért mentek aznap csónakázni Elizabeth Warrennel? A Quintel felvásárlását ünnepeltük. Ez egy szoftvervállalat. És hogy érezte magát azon a napon? Sosem voltam boldogabb. Mr. Miller, mondja, jól van? Jól, elnézést. Ez egy nagyon nehéz időszak az életemben. Megértem, uram. Mr. Miller, azzal vádolják, hogy ön aznap meggyilkolta a legjobb barátját. Ez igaz? Nem lennék rá képes. Mit csinál? Mr. Miller, azt hiszem, mindent tisztáztunk, amit kellett. Megértem, hogy szörnyű érzés lehet, ha az embert megvádolják a legjobb barátja meggyilkolásával. Nincs több kérdésem. Ön ijatan. Mr. Miller, ön azt állítja, hogy Miss Warren a legjobb barátja volt. De az a hír járta, hogy saját vállalatot akar indítani, és ott hagyja magát. Nem, ez nevetséges. Jobban szüksége volt rám, mint nekem rá. Tudják, hogy hazudsz rá. Nem veszik rá a mesélyedet, mondd be az igazadat. Én nem hazudok! Nélkülem semmit sem értél! Hogy maga nélkül semmit sem ért? Mr. Miller? Elnézést, vagyis egy csapat voltunk. Elizabeth hozta az ötleteket, én meg pénzt csináltam belőlük. Inkább maga nem ért semmit nélküle. Az igazságra fény derülött. Nem, nem fog, nem hagyom. Kihez beszél, Mr. Miller? Szünetet kérek, bírónő, beszédem van az ügyfelemmel. Végig Sem hogy megölték. Nem sokára mehetsz a gázkamrába. Hagyjál már békén! Nem megyek a gázkamrába! Bírónő! Nem megyek! Érted? Rendben! Még egyet csináltam! Bírónő! Rendben! Ön is tisztában van! Rendben! Az nem kötelessége saját maga ellen hallani! Rendet! Rendet! Jól elintéztetek, mi Elizabeth?
Nincs több kérdése. Sima ügy volt. Sanszot se volt, Elizabeth. Kérem, a vádlott álljon fel. Tehát a nép kontra Robert Elgin Miller ügyben mi a döntés? Úgy döntöttünk, a vádlott Robert Elgin Miller elmebajából kifolyólag nem bűnös. Rendet! Robert Miller, úgy határozok, hogy szállítsák az állami pszichiátriai intézetre. Addig maradott, amíg beszámíthatónak nem nyilvánítják. Vigyék! Ne itt, hogy győztél. Kijutok. Úgy bizony, meglátod. Tényleg őrült volt? Én nem tudhatom. Még egy ügyfelemet sem találták bűnösnek. Vajon a feszültség, vagy a lelki furdalás buktatta le? Talán Robert tényleg látta a nőt, akivel végzett. A szemtanúk szerint eleinte teljesen higgadtnak, összeszedettnek tűnt, viszont néhány perccel később egy láthatatlan személlyel ordibált. Akár még az is előfordulhat, hogy így akarta elkerülni a halálbüntetést. Mese, vagy egy megtörtént esemény? Ön hogy ítél? Igazság, vagy hazugság? A műsor legvégén megtudhatják. A mai utolsó történetünk egy különös vidéki látogatásról szól. Nem szeretne vidéken élni? Elcserélni a város zaját a tiszta levegőért, a szép tájért és a természet hangjáért? Julia Randall szerencsés volt, gyerekkorában sokszor utazott el vidékre a nagyapja farmjára. Akkoriban jól érezte magát, de az rég volt. Julia most már felnőtt. Az utolsó történet az övé, nézzék hát végig, ahogy a gyermekkori emlékei rettegéssé válnak. A farm felé vezető úton arra gondoltam, milyen kedves volt nagypapa régen. De egy agyvérzés miatt deréktől lefelé megbénult. És azóta már csak kizárólag a tönkrement álmaim volt képes rágódni. Tudtam, hogy a kedvence voltam. Szerettem volna viszonozni azt a szeretetet és törődést, amit gyerekként kaptam tőle. Nagypapa! Én vagyok, Julia! Nem kell kiabálnod, hallak! Nem süket vagyok, hanem béna. Megijesztettél. Nem kopogtál. Jó, hogy felismertelek, és nem lőttelek le. Behozom a holmimat. Csak hagyj békén. Tudnod kell, hogy nincs szükségem rád. Sosem hívtalak. Egyedül is remekül elboldogulok. Senkire sincs szüksége. Másnap reggelig nem is találkoztunk. Fájt, de mindig arra tanított, hogy ne adjam fel. Úgyhogy mindent megpróbáltam. Na, hogy aludtál? Én igazán nagyszerűen. Imádom a friss levegőt. Majd elmegyünk sétálni. A tyúkok még megvannak. Hogy is hívták azt a tehenet, amit megfejhettem? Megvan. Suzy? Ilyen rossz kávét még nem ittam. Még én is jobb kávét csinálok. Lehet, hogy túl erős neked. Túl erős. A nagy frászt túl erős. Tessék, takarítsd fel.
Nagypapa nem tudta, én meg nem árultam el neki, hogy a bank jelzáloggal terhelte meg a farmot. A tudta nélkül találtam egy vevőt a hátsó telekre. Ezzel nem veszítette volna el a földjét. Csak hogy olyan következményeket indított el, amik életem végéig üldözni fognak. Ahó! Áthívtam Russ Johnsont. Állítólag valaki érdeklődik a hátsó telek iránt. Kérlek, legalább hallgassuk végig. Ahó! Tetszik vagy sem, végig hallgatjuk. Tudod, hogy muszáj. Köszönöm, hogy eljöttél, Russ. Megkínálhatlak egy kis kávét? Nem, köszönöm. Hiába jöttél, Russ, semmit se adok el. Russ sokat dolgozott, legyél vele kedvesebb. Bocs, foglalj helyet. Bák, tudom, hogy ez nehéz. Az apámmal is ugyanígy volt. Az apád halott. De én még nem, bár sokan vágynak rá. Mondd csak, jó hírt hoztál? Kaptam egy ajánlatot a hátsó telekre. Az úr bármennyit fizetne érte. Rendes hapsi, a szomszéd megyéből való, a rokonai azóta farmerek, amióta te meg én. És a legjobb az, hogy tiéd maradhat a ház, és a többi telek. Ez remekül hangzik. Te mit gondolsz? Az egy csöppet sem számít. Akkor holnap áthozom az iratokat, jó? Jó. Szörnyen sajnálom. Bár lenne más megoldás. Dehogy, hálás vagyok mindenért. Most már örülsz? Elintézted. Miért kell zsörtölődnöd? Mert tönkreteszed az életemet. Én sem akarok itt lenni. Gyűlölsz engem, már azóta gonoszkodsz velem, amióta beléptem azon az ajtón. Akkor menj el! Takarodj innen! Nem fogsz hiányozni! Beviszem a traktort a pajtába. Nem tudtam, emlékszem-e még, hogyan kell vezetni. Éreztem, hogy nagyapa figyel engem az ablakból, mint meg annyiszor gyerekkoromban. Indítsd be! Jól van. Ez az. Óvatosan. Oh! Ne! Julia! Thank you.
ébredj! Julia... A zsémbes goromba öregemberbe visszatért a szeretet. Buck bénult lábai megteltek erővel, amikor látta, hogy unokája veszélyben van. Mesélnek olyan anyákról, akik óriási erőt fejtettek ki. Például emeltek egy kocsit a veszélyben lévő gyermekükről. Vajon Buckkal is ugyanez történt, vagy valójában csak beképzelte magának, hogy bénult, és mindig is tudott járni? Vagy csak kitaláltuk az egészet? Eljött az igazság pillanata. Most kiderül, melyik történet volt igaz, és melyik koholmány. Fény derül a rejtélyes igazságra. Biztosan megvan már a véleménye a mai történetekről. Nyilván némelyik sztori alaposan elgondolkoztatta, és nem tudta eldönteni, hogy valóban megtörtént-e. Itt az idő, hogy eláruljuk a válaszokat. Az első egy fiatal srácról szólt, aki egy este a család temetkezési intézetét őrizte, és megdöbbentő felfedezést tett. Tényleg ilyen különös az igazság? Valóban megtörténtek az események? Valóban. A második a különös metró szerelvény. Elnézést, ez a metró a Melroshoz megy? Ez a metró sehova sem megy. Meglepné, ha azt mondanám, hogy valós események alkotják a történet alapját? Mert igaz. És mi a helyzet azzal a gyerekkel, aki a szekrényben lakó szörnyetektől félt? Mihez? Brian pólója. Hová tűnt? Ki? Brian, a szekrényben volt. Eltűnt. Megmondtam, hogy van ott egy szörny. Komolyan azt hitte, hogy ez a különös eset az életben is megtörtént? Jól tette. És hogy ítélkezett a vádlottról és az őt végül lebuktató kísértetről? Akkor mi volt a haláloka, Dr. Harding? Az igazságra fény derül, Robert. Nem, nem fog. Nem hagyom. Kihez beszél, Mr. Miller? Vége van, Robert. Senki sem hisz neked. És ez hihető történetnek tűnt, amely megtörtént eseményeken alapszik? Hát pedig nem. Csupán mese. Az utolsó történet egy lebénult férfiról szólt, aki kikelt a tolószékéből, hogy megmentse az unokáját. Julia! Ha azt hitte, hogy ez a történet igaz, tévedett. Kitaláltuk. Külön tudta választani a valóságot és a képzeletet? Az első három eset valóban megtörtént. Az utolsó kettő szemfényvesztés volt. Hát ennyi volt mára. Legközelebb is megpróbáljuk bemutatni, hogy az őrült képzelgésnél csak egy jobb, a rejtélyes igazság. Jó ét! Ne hagyja ki a rejtélyes igazságok következő adását sem! Maradjanak velünk, mert már is kezdődik a Neves Csak, majd két újabb epizód a Neves Tovább című sorozatunkból.